Sziasztok! Üdvözlök mindenkit újra a csatornán. Helyszín ismét a Királyerdő, és azon is belül a Zichy barlangnál vagyok épp. Innen fogok indulni a mai túrára, ami nem más lesz, mint át fogok menni Sonkolyosra, méghozzá a piros háromszöget követve, ami azt jelenti, hogy felmászok a keleti kilátóba, onnan majd a Papok dombjára 683 méter magasra, és Pozsonyta tanyákon keresztül leereszkedve jutok majd el az Izböngyis patak völgyébe, ahonnan pedig pár kilométer megtétel után meg is érkezek Sonkolyosra. Kedvetek van a mai túrához, akkor nyugodtan tartsatok velem. Tehát akkor piros háromszög, körülbelül 7 km hosszú, és szintben plusz 450 méter, mínusz 450 méter, tehát lesz mit mászni. Méghozzá rögtön majd itt az elején meglátjátok, hogy nekiugrunk majd a hegyoldalnak. De aki esetleg már látta a völgy baloldali körútját, annak ismerős lesz ez a szakasz, és ezért nem is tervezek sokat filmezni itt egészen a keleti kilátóig, ugyanis ez a rész, ez teljesen ugyanaz lesz, mint a baloldali körút befejező része, csak fordítva. Akkor itt lefele ereszkedtem, most pedig mászni fogok keményen. Mondjuk ki ide valaki megnézni a barlangot, és mondjuk vonattal érkezik. Ugye itt a barlangnak a megállójába csak a személyvonat áll meg, és az pedig elég ritkán közlekedik itt, és nem akarja megvárni a következő személyvonatot, akkor átsétálhat Sonkolyosra. Az egyik opció az, hogy a kék háromszög mentén átmegy a hídon, és a vasút mellett sétál át Sonkolyosra. Ez körülbelül egy ilyen maximum 3 km lehet szerintem, teljesen síkban, csak a vonatokra kell figyelni. Másik opció viszont, hogyha egy kis sportfeladatot is akar magának, és ha már túrázni jött ki, akkor érdemes a piros háromszöget választani. Én már számtalanszor végigmentem ezen a jelzésen, mindkét irányból. Volt, mikor Sonkolyos felől jöttem, és általában amúgy az volt, de volt olyan is, hogy innen mentem át Sonkolyosra a jelzésen. Tehát érdemes ezt az útvonalat választani, ugyanis már rögtön itt az egyik kemény mászás utáni fantasztikus kilátó lesz a keleti kilátó, amit nem érdemes kihagyni. És elvileg van egy harmadik opció is, egy új jelzést véltem felfedezni, majd hogyha feljebb érünk, akkor meg is mutatom, de még azt nem próbáltam ki, tehát fogalmam sincs, hogy tényleg végig lehet-e rajta menni egész Sonkolyosig. Remélem majd egyszer ez is naptáromba bekerül, és akkor meg tudom nektek mutatni. Meg már én is szeretném azért felfedezni, hogy tényleg járható az ösvény. Már jó kis szintet jöttem, de a fekete leves az innentől kezdődik. Kemény kaptató. Úgyhogy aki ezt az alternatívát választja át tudni Sonkolyosra, az tényleg úgy készüljön, hogy itt komoly sportfeladat van. Ha nem érzi magát megfelelő fizikális állapotban, akkor azt javaslom, hogy a kék háromszöget választja ahhoz, hogy átjusson.
Hát ehhez hasonló terepakadályokat is figyelembe kell venni. Hú, az anyját. Ez nem lesz egyszerű itt átvickelni. Mekkora fa van itt kidőlve, atya úristen. Na, sikeresen átküzdöttem magam rajta. Gyerünk tovább. És akkor is érkeztünk oda, ahogy mondtam, hogy ezt a dupla piros pontot Sonkövés felé, ezt még sose próbáltam ki. Talán majd egyszer eljön az ideje. Nekünk itt most akkor jobbra kell fordulni, egy ilyen hajtű kanyarba. És piros háromszög továbbra is, ami nekünk kell. Hú, mekkora kanszúnyogok vannak itt. Érkezünk is a keleti kilátóhoz. Szokásos figyelmeztető tábla. És akkor ezt nézzétek, micsoda kilátás van. Keleti kilátó, vagy Belvedere Peretele Mercului, románul. És teljes egészében látszik a szoros bejárat a rév felől. Lent van az alagút, lent van a hídon, onnan indultunk. Körülbelül egy jó fél órája. Az a durva, hogy a leírásban másfél órát írt, egy-másfél órát, hogy ide feljusson az ember. Elég hamar ledaráltam. Mondjuk ki is fulladtam rendesen. Amit ott szembe láttok sziklát, az a Püspök szikla kilátó. A völgy baloldali körútján lehet oda eljutni. A piros ponton, ami most itt velünk jött. Mi le fogunk majd ágazni róla. Valamint szembe a jobb oldalon lévő sziklafalak se gyengék. És ott pedig a jobb oldali körútat követve a kék pontot lehet eljutni ezekbe a kilátókba. Szám szerint 5 kilátó van. Erről készítettem egy videót korábban. A jobb sarokba felugró címkére kattintva megtekinthetitek ezt a videót. Élesdet is szeretném megmutatni, de most sajnos a Püspök szikla az pont betakarja, amúgy lehetne látni, és amit a háttérben látok hegyeket, az pedig nem más, mint a Rézhegység vonulata Élestől északra. Körülbelül ennyi szintet jöttünk fel. Hát szerintem ez van egy ilyen 200-250 méter legalább. És még van hátra, mert még a 680 méter magas Papokdombjára is ki kell másszak, úgyhogy lesz még itt feladat bőven. Most egy picit szusszanok, aztán majd irány tovább. Egy utolsó visszapillantás, és akkor ugorjunk is neki a ászásnak. Közben elég komolyan gyülekeznek a felhők is. Körülbelül 6 órára írta azt, hogy az eső megjöhet, de hát a hegyekben sose lehet tudni. Még nagyba süt a nap, 2 perc múlva meg villámlik, dörög.
terepfutáshoz is lehet használni ezt az ösvényt. Terepfutó versenyeket említettem már korábbi videóimban is, hogy rendeznek itt. Körülbelül a Pockok forrásáig helyezkedünk le, és körülbelül két jelzés, mármint a piros háromszög és a piros pont, ott fog szétágazni. Órát ír még a piros háromszög jelzésen Sonkolyosig, és akkor itt van az a pont, mikor a két jelzés szétágazik, tehát Pockok forrásánál jobbra a völgy baloldali körútja, folytatódik tovább, és mi pedig itt balra térünk, és innentől kezdve csak a piros háromszöget követjük, és mászunk tovább kegyetlenül. Remélem, hogy a kamera visszaadja azért a szinteket, amit itt ki kell küzdeni. A fenébe. Belegondolok, hogy 2 évvel ezelőtt én ezt futva csináltam meg terepfutáson. Hát nem vagyok normális. Végre kis lankás rész. Folyamatos emelkedés, brutális.
kis csikó, hogy hemperget. Azért a rengeteg szint kimászása után nem palaszkodom, nagyon jól esik ezen a kis lankás ereszkedőn menni. És fel is tűnt a piros háromszög. Tehát valaki megijedt, hogy mégse jó irányba jövök, akkor most megnyugodhat. Mint hogyha itt is fel lett volna festve, le van húzva. Érdekes. Figyelni kell itt is. Elment a szekérút jobbra. Résen kell lenni. És az ágak mögött látszik is a piros háromszög, hogy nekünk egyenesen kell jönni. Érkezünk a Szvaras víznyelőhöz. És akkor most figyelj mindenki, ott van bent a jelzés. Ha a jelzést akarjuk követni, akkor konkrétan következő útvonalon kell menni. Mindenki jól figyeljen, mert nem lesz egy egyszerű terep. Ugye is mindenki azt szokta választani, hogy a Szekér úton itt elmegy egyenesen. És akkor megkerül ezt az egészet. De most a videó kedvéért itt végigmegyek. És úgy látom, hogy jó kis szúrós szezerindák fogják állni az utamat. Előtte még a víznyelőt azért nézzük meg.
Hú, elég nagy szája van, de úgy látom az autógumit ő se nyeli be. Hogy került ide autógumi? Ezt nem is értem. Na mindegy. Na és akkor nekünk itt kéne valahogy átjutni. Ezen az ösvényen garantálom, hogy fél éve legalább nem volt senki se. Ez jó lesz. Átférek-e vajon? Áskástól? Hát ezt a szederindás fenét itt. Na végre. Ezen átküzdöttem magam. Te megyünk jobbra. Talán egyszerűbb lenne, csak hogy belógnak a szederindák. Mert hosszú nadrágban vagyok, úgyhogy inkább a csalánt választom. Kezdünk itt a tóforrás. Hú! Kristálytiszta. Jó. Itt elmegyünk balra. És akkor igazából látjátok, hogy ha a szekérutat választottuk volna, akkor az a tanyához visz. És már kijöttem én is ide, mert elegem volt a sok szederindából. És itt fogunk jobbra fordulni. Amúgy ott a egyenesen jöttem volna, ahol azt mondtam, hogy jobb helyet véletlenül, hogy bal. Tehát itt jöttünk volna fel. És mutatom a további utat. Ott a jelzés. Tehát itt kapaszkodunk tovább. Azért tudom milyen jó, mert itt egyszer-kétszer sikerült belebonyolódni a dolgokba. Nem olyan egyszerű, itt a jelzés egyszer csak lebukik, majd a szorosnál tűnik fel megint, és elég nehéz követni, és úgy látom, hogy nem is követi senki se, inkább a szekérutat választja, úgyhogy azért nem is volt kitaposva. Hát a felén átvergődtem, a másik felé kikerültem. Szerintem ezt most elnézitek nekem, de nem akartam, hogy össze-vissza szúrjanak az indák. És akkor most a tanyák mellett fogunk egészen a Papok dombjáig felmászni.
Nagyon gyenge a jelzés. Látjátok, az lenne. Viszont aki kicsit bizonytalan, az nyugodtan kövesse a terefutó táblákat. Ugye azon az útvonalon mennek. Tessék, ott is kialakva egy messze, amit látok, havas, még van rajta ilyen hófoltok, az már a Vigyázó hegység. Látszik, hogy elég szép kis felhők gyülekeznek fölötte. Hamarosan ki kell érjünk a Dózer útra. Előtte akkor nézzünk körbe. Hattunk a Révbáródi medence. És akkor ebben a pillanatban érünk is ki az útra, amit az előbb említettem, a Dózer utat. És akkor innentől már nem sokat kell mászni, de még egy picit kell. Nézzük a táblát. Aha. Hát ez sok mindent megmagyaráz. Ugye, és úgy látom, hogy felfestettek egy új piros háromszög jelzést. Ez az út ugyanis, biztos emlékeztek még, hát nem sokkal ezelőtt a videóban, mikor kiértem a rétre a lovakkal. Na ez az út, ez itt, ez pontosan oda megy. Tehát úgy látom, hogy ezért nincsenek újra festve jelzések. Látjátok, itt is a póznán teljesen el van kopva már, és teljesen másik útra terelik a jelzést. Ez új nekem, erről még nem tudtam. Itt is látjátok, le van festve a nyíl. Látszik, hogy onnan jössz, erre mész. Tehát akkor ők ezt már nem akarják használni. Lehet a gazdák panaszkodtak, hogy esetleg nincs kedvük a szederindás részt karban tartani a hegyi mentőknek egyfolytában. Úgyhogy hát hiába itt járom minden évben a környéket, de mindig valami új dolgot tanulok. Most már ezt is tudom, hogy a piros háromszög vonalvezetése megváltozott, és elkerüli ezt a szederindás erdős szakaszt. Hoppá. Egy percre nem figyelt oda az ember, és már is társaság alkott. Mondjuk úgy látom, az öregasszony nem nagyon zavartatta magát, hogy a kutyát le akarja rólam. Amit láttátok, teljesen szembefordultam vele, és úgy hátráltam, és akkor megállt ő is. Észnél kell lenni az ilyen tanyáknál, de inkább a pásztorkutyáknál, a nyájak környékén. Rohadt veszélyesek tudnak lenni. És akkor igazából a Papok dombjáról meg is, Papok hegyéről meg is kezdjük a leereszkedést. Méghozzá a Pozsoritára. Hamarosan fel is tűnnek a házak.
Érződik az esőnek, a viharnak a szele egyre jobban, és egyre jobban gyülekeznek a felhők is. Nézzünk körbe. Jobbra a pozsoritai iskola. Már nagyon régóta nincs benne tanítás. Hát nem is csoda. Elöregedtek itt a tanyák rendesen. Fiatalság próbál innen minél hamarabb meglépni, jobb megélhetési lehetőségek keresése érdekében. És akkor megfordulok már egy pillanatra. Látjátok, hogy már itt balra kell forduljunk. Piros háromszög balra megy, és megjelent egy új jelzés, ez pedig a kék kereszt. Ez a Pokol barlanghoz visz. Esetleg aki egybe akarja kötni a két túrát, az a mögöttem lévő Dózer úton induljon a Pokol barlang felé. És egy kis segítséget is tudok ehhez adni, ugyanis a Somkolyós Pokol barlang útvonalról már csináltam egy túra videót, úgyhogy a jobb sarokra kattintva a felugró címkére meg tudjátok nézni ezt a videót, talán egy kis kettcsináló, vagy segítség a tájékozódáshoz. És ebből az okból kifolyólag, hogy én már ezt az útvonalat megcsináltam, és most igazából a lefele menet az ugyanaz lesz, mint mikor a Pokol barlanghoz jöttem felfele, ezért sok filmezést nem tervezek, maximum egy-két látványos ponton fogok bejelentkezni. Egyébként információként, jól látom, 3,5 kilométert ér innen a Pokol barlangra. És ugyanúgy, ha valaki a piros háromszöget fordítva csinálná meg, tehát Somkolyosról jön, akkor annak 4 kilométer innen a barlang. Most ez jó kérdés, hogy az új jelzésen, vagy még a régin, ezt nem tudom. És az is furcsa nekem, hogy igazából az interneten is, akár a hegyi mentők Salomon oldalán is, hogyha néz az ember, ott is még a régi útvonal van feltüntetve, tehát nem tudom mikor festették fel ezt az újat. Na de mindegy, tehát akkor innentől kezdve két jelzés is kísér minket, piros háromszög és kék kereszt. Meg vannak békjózó lovak.
vízvételi lehetőség nem igazán volt eddig a túra során, ha valaki ide a Pozsoritárig eljutna és esetleg nem maradna a víztartaléka, annak van egy javaslatom. Itt, ha elindul a völgybe lefele, lent van egy forrás. Cserébe azt be kell tervezze, hogy elég meredek lesz visszafele, úgyhogy azt mondom, hogy ne fél liter vizet töltsön meg, mert szerintem mire visszamászik ide, az a fél literre is fogy. Tehát érdemes egy nagyobb mennyiségből betározni. Viszont rendkívül jó, kristálytiszta forrás. Sokan járnak erre, és nem is tudják, hogy itt van egy ilyen kitérő egy forráshoz. Időközben túl vagyok a komoly szintvesztésen, és 2 kutyán. Portától egész a domb aljáig kísértek. Nagyon kitartóak voltak. És akkor itt van az, hogy fordul az útvonal. Itt az aszfaltos út, ez tovább megy, ha jól tudom, a Révtízfaluba. És mi pedig itt balra térünk Sonkolyos felé. Ott is a tábla. 30 perc van kiírva, hogyha jól látom. Hát körülbelül az a 2 kilométer lehet még hátra. És innentől kezdve végig ezen az aszfaltos úton haladunk, tehát nagyon eltéveszteni nem nagyon lehet. Alig 3 perc telt el, mióta rátértünk az aszfaltos útra, és egy újabb látnivalóhoz érkezünk. Ez pedig nem más, mint az Izböngyis forrás, egy győzelem vízkitörés. Elég kulturáltan megcsinálták. Látom, kukákat is helyeztek ki, bár Romániában vagyunk. Úgy látom azért, hogy a kuka használatával nem mindenki van még mindig tisztában. Na, de nézzük meg közelebbről a forrást. Hát elég csúnya a színe. Szerintem rakok be egy címkét, amint meg tudjátok nézni korábbi videómat, ott szép kék a színe. Most elég hátborzongató. Úgyis hátborzongató, ugyanis egy mínusz 112 méter mély szifon jellegű barlangról beszélünk itt, és sajnos egy tragédia is tartozik ide, ugyanis Halasi Gábor, magyar búvár és barlangász 1984-ben
itt vesztette az életét, miközben próbálta feltárni a barlangot. Vagy a vízkitörés, mert igazából van egy izböngyis barlang is, valahol itt a forrás felett, és ha jól tudom, ezt a szifon jellegű barlangrendszert két irányba is meg lehet közelíteni, tehát valaki vagy itt merül le, vagy pedig közvetlen az izböngyis barlangból. Google-be, hogyha beírjátok, rendkívül vagány fotókat lehet találni, ahol víz alatt fotóznak, és látszik, hogy ez a szifon vagy kürtő, ez hogyan ereszkedik ott le a sziklafal alatt. Hát nem gyerekjáték, és nem véletlen az, hogy még mindig nincs teljesen feltárva. Lehet most amúgy ebből a vízből itt nem innék, amúgy simán lehetne inni belőle, hiszen itt a forrása közvetlenül, de amilyen színe van, maximum vízszűrőn keresztül. Volt már párszor, hogy itt sátolt, itt vertük fel, úgy látom azóta itt kifüggesztették a táblákat, hogy magánterület. Hát nem tudom, ezeket kifüggeszti ki, és milyen jogon. Igazából én nem hiszem, hogy a forrás ez biztosan nem magánterület, de maga ez a tenyérnyi terület mellette szerintem ez sem. És azt sem tudom, hogy kiszedné igazából itt a pénzt erre. Rendkívül nagy vízhozama tud lenni ennek a pataknak amúgy, főleg nagy esőzések esetén, és hát ezt hasznosítani is tudják, méghozzá ilyen módon. Vízrángost csinálnak. Folyamatosan biztosítva van a vízkörforgás, és úgy látom, hogy még ezt tovább terjesztik ki. Terjeszkednek. Hát jó hőmérséklete lehet most ennek a víznek. Mekkora kutya van ott, atya úristen. Eljöttem már egy kicsit a parkba. Hát nem egy bizalomgerjesztő látvány a város. Hát bányászvárosról beszélünk igazából, de nem túl nagy a lakossága, kb. 5-6 ezer körül van, hogyha jól tudom. Mondanom se kell, hogy a 70-es, 80-as években élte ez a fénykorát, mikor ment a bányászat nagyba, azóta pedig csak ezek a lepukkant panelek maradtak emlékbe. Na de menjünk, mert lassan jön a vonat. Közben mutatom, hogy hátam mögül, na jöttem, szép kis felhők jönnek. Sok megélhetési lehetőséget nem nagyon látok itt panziókon, szállás kiadásokon.
kívül esetleg még ezeket a boltokat, aki üzemelteti, de ezen kívül nem tudom elképzelni, hogy az emberek itt miből tudnának megélni. És jobbról megérkezett a Bíró barlanghoz vezető kék háromszögjelzés is. Nem akartam már belevideózni, ott a csávókáim ott söröztek a teraszon, de akkor most itt megmutatom. Tehát itt a kereszteződésből balra kell térni annak, aki a Bíró barlangokhoz akar menni a Misid völgyén keresztül. Mi pedig most átkelünk a Körösön, és szemben már látjátok a vasútállomást. Innen is látszik, hogy jól meg van áradva a Körös. Hát igen, tavasz van. Nagy a csapadék mennyiség, és még most erre a hétre végig esőt mond. Utolsó utáni pillanatot kaptam el szerintem, hogy ilyen gyönyörű idő volt ma. Látjátok már, ekkora fellegek gyülekeznek. És akkor Bíró Lajos barlangoktól, aki jön és az Zicsi barlanghoz tart, az pedig itt balra kell térjen. Vannak a táblák is. Hát oldalgok gyorsan a másik oldalra. Láthatjátok, hogy 1 óra. Innen a Pokol barlang 4 óra. És az Zicsi barlang pedig 3,5, ami szerintem stimmel is. Ugye én ilyenkor nagyon mérem az időt, hogy mennyi idő alatt csinálom meg a túrát, ugyanis a fotózással, videózással elég sok idő elmegy pluszba. De ezekre az adatokra, amit például a hegyi mentő szolgálat közül, erre nyugodtan hagyatkozhattok. És érkeztem a vasútállomásra, úgyhogy elköszönök tőletek. Tehát ez a másik módja, hogy Janusjál át a Révi Zicsi barlangos Onkolyosra. Ugye az első a legkönnyebb talán a kék háromszögön a vasút mentén. Mindenki döntse el a saját fizikai felkészültségeinek függvényében, hogy akar ezt a sporthaladot teljesíteni, vagy inkább a könnyebb utat választja. Remélem tetszett a mai túra is, és ha igen, akkor nyugodtan iratkozzatok fel a csatornára, még nem tettétek meg, nyomjátok meg a csengőgombot, és akkor egyből fogtok értesülni, hogyha új tartalom kerül fel a csatornámra, és találkozunk legközelebb. Sziasztok!